Szia mindenki, Koncsika vagyok, és ebbe a videóba a DSK szervet szeretnénk bemutatni, legalábbis ez a negyedik része, és itt van, most már bővült bővültünk, itt van ugye Roci 756, F Dani, és a végén a főadmin Dulime. Hello. Na, akkor vágjunk bele. Na, akkor addig... Amúgy nem mutattuk be eddig teljesen a szervert, de most bemutass. Most már bemutatjuk teljesen a szervert, most komolyan. Majd el kéne menni, ezt mondom. Én már. Akkor most hova menjünk elsőleg, mert nem terveztünk meg semmit. Tényleg nem terveztük meg ezt még. Majd akkor spantól kezdve minden. Amúgy igazából én futtatom a szervert, és mind a ketten főadminok vagyunk. Akkor mind a ketten, bocsánat, akkor mind a ketten főadminok. Jó van, akkor nem én futtatom, jó van. Azt szerintem valami... Eddig csak Survivors-tünk Kondzsikával, most komolyan. Eddig kijósok a Survivors. Megint elnézi. Már megint laggolok, hát ezt nem hiszem el. Na mindegy, hát pedig beállítottam. Most akkor én meg nem tudom, hogy legyen. Na akkor mit csináljunk? Eddig. Ha nektek van kedvetek Survivors, nekünk nincs. Hogy menjünk át a Netherbe, csak oda is be kéne rakni a Keep Inventory-t, mert ott haltam meg. Jó. Akkor Hívjátok le a két harcost. Van két harcos. Ja, Ez nem vagyunk, nem bírjuk. Nekünk csak a torsz van. igen, nekünk csak a torsz, várja, mindjárt megmondom. Ugye, de már... Itt van, lehívtam, itt van Kondzikai. Tessék. Ez az enyém? Igen, ugye én meg a... Ja, ez tök jó meg lett csinálva. Mindjárt tudom. Nekem kellene a nyinak, nekem csak a nyinak kellene. Nekem csak a nyíl kell, nekem van pénzöttem. Meg azt is megmutatom velünk, amúgy... Nem veszed fel a varszakodat. Amúgy ezekkel a parancsokkal kell megcsinálni azt, hogy mi is tudjuk a harcost. Várjál. Várjatok, csak nekem az nyíl is kell. Nekem a nyíl kell nagyon. És amikor SNTS után tudod a pont, meg ilyesmi, és akkor kit pont, és utána pedig harcos. És akkor elég ennyi. mit csináltok? Ja, hát akkor miért nem engedi? Én már ezt lehet, hogy még nem állítottam be, mert az megcsinálom a videót. Csak az a baj, hogy nem látszódik a pont, amikor kiírom. De most látszódik. Szerintem, hogy megvan a nedőkapu is. Ilyenkor látszódik. Na, ezt nem ért. Tessék, amúgy... Ja, most elvették hozzá van adva, na nézd meg. Várjunk, per kit harcos. Hát az most valami nem engedi. Essentials pont kitöső, pont harcos. Hát nem értem miért. De hogy ezt a... Hát pedig... Most nézd meg. Most már, ja, jó. Most már engedi. Jó van. Most sikerült, az jó. Szerintetek átmenjünk a Netherbe? Igen? Mehetünk. Gyere, itt a Nether kapu. Meg se tudna... Hol van itt a ne... Igazából ez Dani. Ő segített megcsinálni. Mindjárt jön Kondzsika. Várjunk, én mindjárt jövök, addig. Addig gyorsan. Egy pillanat. Oké. Na itt vagyok. Nem fognak unatkozni. Ja. Hát azért már legrosszabb. Amúgy ti hol vagytok? Várjunk, mindjárt épízek hátok. Nem, menj át a Nether kapuba. Hol? Én már itt vagyok mögötted. És hol van a Nether kapu? Gyere. Várjál. Ebben beraktad a Keep Inventory-t a Netherbe is. Szerintem beraktad, nem tudom. Király! Az előbb ez nem volt itt. Menjünk a Netherbe! Csak az a baj, hogy itt jó sok van, amit én megtámadtam. És
nem akarok feljönni. Nagy. Na, nem ez között nem. Gyere. Tudom, még jöhetnek. Engem 40-en nem tudnám Ja. megölni. Téged biztos nem. Szerintem te megüthetőd benne. Húha, Nem, kicsit nem laggolok, na mindegy, az a jó, hogy jó cuccaim vannak. És vannak nyilaim is, yeah! Ő megtámadjuk a zombi pigmeneket? Na jó van, én nem tudom meg egyet. Jó van, szerintem szedjétek majd föl a cuccaimat. Sőt, Várjál. inkább nem ezek, nem égnek. Amúgy élesség 2-es kardot... Mi is csináltok? Jadla! És meghaltam. Megvan a keep inventory? Igen, megvan. Jó, akkor öljük. Én kicsapásból meg tudtam ölni. Nekem egy Amúgy kicsit szerintem- kérdezik. Hát tudom, mert neked szerintem 1500 van. Amúgy lehet, hogy ez majd több részből fog állni, mert már eltelt már 6 perc, és csak 10 perc is a maximum, amit tudok csinálni. És akkor majd többször majd elindítom újra, jó? Hé, a kiskutyám meg állandóan. Miért mivel veszed a videókat? Bendikem. Be van regisztrálva? A Freshbálom nálunk csak tudnak. A Fraps az meg nem működik rendesen. Az mindig az úgy el van tolódva, hogy teljesen a számba kell lennie a mikrofonnak, és még úgy is alig hallanak. De hallanak, szóval nincs értelme, hogy a számba van a mikrofon, de közben mást hallanak. De a Fraps az szerintem bugos. Na mindegy. Már megint hol vagytok? Gyerekek, ti mindig elhagytok? Várjál, itt egy zombi. Tessék. Vagy 3D. Gyere ide. Yeah! Ez gyors volt. Ó, hallag. Na, ez is az lesz. Vigyázz! Jó van. Csinálok ebből jó sok aranyat. Jó van, engem meg követ a lag. Igen. Ezek a... Húha! Miért mentem a spawnra? Na, Menjünk mi is. ide gyertek már. Gyertek már. Én ezt már megtaláltam. Úgyhogy át tudunk menni könnyen, gyertek. Mit találtál meg? Herobrine palotán. Szkóm? Vagy azt a kastélyt megtaláltad? Hát az jó neked. Gyertek. Na is kevesebb a lag. Erre felé van. Mennyi az FPS-e? Erre lehet be. Az 7-8 FPS. Oh, És itt meg oda. és itt van. Wow. Blaze. Ó. Nem, már mindjárt. Na jövök. Jó lag kísérletében. Nem áll. Ez az. Yes. Vagy ezt nem én nyírtam ki? Szerintem... Nem. Ki akarja megnézni, mi van oda lent? Na jó, most senki. Húha, hallom a gászot. Aha, meg is találtam, hogy merre van. Gyertek. Opa, lő, nem hallom rendesen. Hol van, nem látom. Ott. Hol? Vissza kell ütni a tűzgolyót. De muszáj, le lehet is lőni. Azt nem bírtam visszaütni, na mindegy. És engem vett célba. Persze, jó. Engem vett célba. Jó van. Aha, most engem. Azt, de mi ez? Én még mellé. Mi a fák? Jaj, bocs. Szélegyénesítettek. Szerintem arra felé Withersteinok vannak. Úgyhogy Jó, értem. nem látok egy sor Witherstein.